Milán, az oldalazattal, itt majd a Csongi elintézi. Nyugi. Nagyon szép. Erről van szó, szép volt Csongi. Nyugi, Levi, szedd össze, megy a passz. Ez a jó. Az is jó még, gyerünk Milán. Milán, ébredjél föl, és próbálj védekezni. Ne mosolyogj, mert nem vagyok vidám. Gyerünk. Ne hagyjuk már! Ki hosszabban, figyeljünk oda, lépjünk! Gyerünk Milán! Milán, kicsit határozottabban! Szép, sokkal gyorsabban el kell lőni! Nagyon szép. Erről van szó. Meg kell lőni! Lőhetek is! Az is szép. Ez a jó. Ez a szép volt. Figyelj! Ott kell! Milán! Ott az ember mögötte! És megy a Csongi! Uríts ki a Levinek! De ne dobd! Vissza labdát, és pusztul rajta! Nem állj! Nagyon jó! Gyerünk Levi! Akar megszerezni! Dani, ne kérjél! Gyere vissza, Dani! Nagyon jó! És a lövés! Lőjön a Milóka egyet! Na vége! Ne várj! Milán! Lápa! Középen Csongi! Megy a passz! Milán! Két kézzel pomálod azt a fúrót! Árul a Levi! Az is jó! Árul a Levi! Levi passz egyből vissza! Gyerünk Levi, állj föl két szélére! Megy a passz! Erről van szó! Még egy! Nagyon jó! Állj! Lőjük már! Középen ott a Csongi! Középen ott kell lenni! Szép volt Leve! Nagyon jó! Milán! Fogd a kisfiú! Csongi a másik kisfiú! Gyere Milán, gyere Milán! Meg is van a labda Csongi! Gyere, támad meg! Húzd oda magad, Tomi! Lassan, vissza, lassan! Tapasztalat kísérlet, lassan még az emberre! Vissza basszoljunk rá! Vissza bassz! Széle, Csongi széle, Milán széle! Vezet előre! Levi, sárgáról vagy, jó? Nagyon jó. Nagyon szép, keresd! Passz! Csongor! Menj a másik kapufához, Milán! Jó a Levi is! Menj, lőj! Menjél már, fia! Galomkodjál már, nem nézd el, és tudja meg, figyelj, fia! Hajtol! Gyere, Levi, tiéd lesz! Milán középen! Magas ütő! Cseréljünk! Csere! Áron jön! Áron, te jössz! Te vagy az Áron, tudod? Áron, te jössz! Azt jelenti, hogy te jössz! Nagyon jó Áron! Fiúk, előre kéne menni! Floorball meccsen vagyunk! Nem áll! Hát még azt se tudja, hogy hívják! A megfújja! Gábor! Már rá! Na gyerünk! Máté, a palánk mellett! Gyerekek! Két színre helyezkedjünk! Keresztpassz! Ez lövés volt, Dani! Keresztpassz, az más! Ott is keresztpassz! Ez a keresztpassz! Támad meg, Máté! Gyerünk, Milán! Maradj ott! Meg Máté!
Máté, a szélén menjél! A szélén, Máté! Mi van, labda, te is gyere! Vicce lassan! Szép volt! Vicce lassan! Valami nyugi! Ott is ki! Megadtuk! Máté, támad meg, Máté! Vicce, nehogy fussál, mert még a végén eléred a labdát! Máté, gyere ki a szélére, Milán a másik széle! Álljunk! Vicce, vissza! Palánkra, üsd már a palánkra, könyörgöm! Valami nyugi! Valami Ó, nyugi! szomorodjál! Üsd már, találjuk át! Gyerünk! Gyerünk! Vicce, menjél már oda! Oda kell volna érni! Csongér készítés, jó? Lövés! Szép! Gyerünk egy kicsit! Befekti a legedül! Csel! S lőj! Andrés, ne passzol! Üsd el! Passzolj! Gyerünk, Milán! Nagyon jó, hogy eddig csak lőj! Szlama Máté, gyere le! Szlama Máté, gyere le! Futás! Úgy van! Lőj! Álljon, gyere! Levi, menjél! Te dobjad meg, ki fogják fújni, gyerünk! Ezek nem viccelnek! Gyere! Két színi rá, két csak. Az egyik oldal van, és a másik oldal. Jól! Csongi megvan, gyerünk, Levi! Ez az! Gyere hátra, mert bajba vagyunk! Ez a Csongi nagyon szépen segít! Támad! Mehet Levi! És menjen a szélén a Milán! Szélén a Milán, vagy a Csongi is jó! Palántra is sütött! Gyere Milán! Hol ér? Figyeljen már! Az jó! Megy a bal! Gyerünk Milán! Nagyon szép! Lőjünk már egy gólt, gyerekek! Megy a passz a szélén! Erről van szó! És tovább! És lövés! Mi a harmadik? Milán középen, vagy valaki középen? Visszapassz! Csináld meg egyedül! Megy a Milán! Gyorsabban Levike! Vagy a Csongi is jó! Fordulásból! Húzd rá! Ennyi! Gyere! Azt nem ötledül a kapástól, sorok olyan. Simán. Gyerünk, gyerek! Gyerünk, figyeltek szépen, nyugodtan! Gyerünk, Dani! Gyerünk, Vincent! Ők jönnek! Menj onnan el, Tamás! Menj onnan el, mert ők jönnek! Lőd rá! Hozd egyet és lőd rá! Lövés! Nagyon! Ez a fordulás! Gyerekek, állunk itt a... Keresztpasz lövés! Figyelj oda, ne állj le! Gyerünk! Jó, megy be a Levi. Levi, hol a Levi? Levi! Gyere már, ne menjél már el a Kínába. Tanár. Lövés! Gajdaté! Gyere! Egység, ez király! Nagyon nagy gyerekek, csak megtettétek a mezőt. Nagyon ott van! Ne ijedjél meg! Hol? Álltál, mint az osztály. Nem tudáska! Nyugodj már! Keresztpasz! Gajdaté! Most egy keresztpasz! Futni, gyerekek! Gyerekek, menjetek messze, te már gyerekek! Keresztpasz!
oda kell érni, akkor gyorsan jön. Ott jött a passzol. Nézd a másik irányba. Jön a srác, vigyázzon a srác! Keresd passz! Dani, ekkor menjél beljebb! Beljebb ilyenkor, hogy jön a labda! Nem most, akkor a Szélére gyere ki, Marni. Gyere vissza a helyedre! Gyerünk, Marni. Lőjjek, Dani. Gyerünk a számoló! Nézd föl! Nézd föl! Figyelj meg, passzol itt a srác középen! Dani! Dani! Ott a 25-ös! Gyere! Ami nem és! Valami szaladj oda! Állj elé, de ő ki. Közeled. Dani, állj elé. Vigyázz a fejbe felé. Lassan, de nem mész oda lassan! Idő nincsen. Idő. Számol veled, figyelj meg, figyelj, mit csinálsz, figyelj oda! Dani, fuss vissza és minden lőhet. 10 másodperc. Lőd előre! Előre!